hogy is volt? Mama, ne! Kérlek, ne! Édes álmot, jó ét, amit kis szíved kért, amit vártál oly rég, nézd, mi szép most az ég, csillagfény ragyog rád, sötét fák lombjain át, csillagfény ragyog rád, sötét fák lombján át. Jó éjszakát, Joey. Jó reggelt, mama! Sietnünk kell, mert elkésünk. Nem akartalak felébreszteni, olyan édesen aludtál. Jó, jó. De most igyekezzünk, mert 9:30-ra be kell érnünk.